Valamikor régen, a 90-es években egy csoporttal búvárkodtam a Tiszlegorm nevezetű hajóroncsnál. Ez egy 140 méter hosszú hajóroncs, amelyik a Észak-Vörös-tengeren található, az északi részen, és még a Cousteauék találták meg 1945-ben, de 1938-ban süllyedt el egy második világháborús roncs. Na, ott merültünk egy csoporttal, és volt velem egy elég ismert magyar ügyvéd is ebben a csoportban, aki közvetlenül ott körülötte muszkált a hajóroncsnál. Lent voltunk a legmélyebb részén, ez 38 méter volt a csigánál, amikor az ügyvéd előttem kavargott és nézte a csigát. Egyszer csak megjelent egy idegen ember szemből, és mutogatta, hogy elfogyott a levegőm, adj levegőt. Az ügyvéd ránézett, ez egy ilyen hosszú hajú srác volt, ránézett majd mögénk a csoportra, és látta, hogy ez nem a mi csoportunkból van, és mutogatta az embernek, hogy nincs levegőd, de ez itt a mi csoportunk, én nem adok neked levegőt. Majd az ember fulladozva ott ezerrel jött, rogyolt utána, én meg természetesen rögtön a szájába nyomtam az oktopuszt, kilihegte magát, kidekóztunk, feljöttünk a vízfelszínre, és akkor hát nyilván utána kérdeztük az ügyvédet, hogy de hát miért? Azt mondta, nem a mi csoportunkból volt, nem járt neki. A felszínre érkezés után természetesen nem maradt el a lecseszés, úgyhogy az ügyvéd úr soha többet ilyen hibát nem követett el. Na ennyi.